67 éves nő. Soha igazán sem elfelejteni, sem feldolgozni, sem megbocsátani nem tudom. Bár én nem hittem soha bűnösnek magam, csak kiszolgáltatottnak és tehetetlennek. És elsősorban nem mostohámnak, anyámnak nem tudok megbocsátani. 9 éves voltam, amikor édesapámat agyonlőtték, és ezzel véget is ért a gyerekkorom. Anyám 28 évesen 3 leánygyermekkel maradt özvegyen. Szép asszony volt, kapós, 3 gyerekkel is. Ő egy nála 6 évvel fiatalabbat választott, aki 22 évesen már elvált volt. 10 éves voltam, mikor a mostohán rám mászott. Halványgőzöm sem volt, mint a féle vidéki, bigott, szexualitásról nem beszélő családban élő gyereknek, hogy mit művel velem. Azt hittem naív gyerekként, hogy lepisil. Rettenetesen hiányzott az édesapám, és azt akartam, hogy szeressen. Nos, ő épp ezt használta ki. És azzal tett némává neveltetésem mellett, hogy anyám se fog szeretni, és mehetek állami gondozásba, ha ő úgy akarja. Nekem sajnos nem volt olyan szerencsém, hogy a memóriám törölje. Mindenre emlékszem. Anyám véletlenül jött rá, akkor abba maradt. 12 éves voltam. Anyám mellémállás helyett közölte velem, hogy ha akarom, elválik, és én hozzá mehetek. Ahhoz, akitől irtóztam, iszonyodtam. Meggyőzött, hogy ez szégyen, hogy az én szégyenem, hallgassak róla. És én hallgattam. 12 éves koromtól 16 éves koromig. Mikor anyám megtudta, nagyobbik húgomat odaadta édesapám öccsének minden magyarázat nélkül. Ő kifaggatta, és így tudta meg édesapám családja, hogy mi folyik nálunk. Engem is megkérdezett, én elmondtam mindent, és ő kért, hogy beszéljek anyámmal, hogy jelentse föl, mert ha nem, akkor ő megteszi, és anyám is ülni fog. Anyám ezt elmondta a mostohámnak, aki teljesen megvadult, és ütni-verni kezdett bennünket. Anyám akkor azt mondta nekem, menj a rendőrségre és mondjál mindent. Annyira megvert a mostohám, hogy a szomszédok szedtek össze a kerítés aljáról. Anyám ekkor ment el a rendőrségre. Ő közben teljesen nyugodt volt, mert úgymond csak játszadozott rajtunk. Igen, a húgaimon is. Szüzek maradtunk. És ekkor kezdődött életem legszörnyűbb nyara. A rendőrségi kihallgatások, a nőgyógyászati vizsgálatok, a tárgyalás, a szembesítés. Aztán az iskola kezdés. Persze a városban mindenki tudta, és mindenki ezen csámcsogott és szörnyűködött. A gimnáziumban nem akartak visszaengedni, mint erkölcstelent. A kollégiumi igazgatóm megparancsolta, hogy ne szóljanak hozzám. És egy darabig valóban ki is közösítettek. Osztályfőnököm és kollégium igazgatóm nem is voltak arra kíváncsiak, hogy valójában mi történt, hisz 17 éves voltam, és elkönyvelték, hogy elcsábítottam a nevelőapámat. Ő 6 évet kapott, melyből 4,5 évet le is ült. Anyám semmit nem tett ez idő alatt, hogy megszabaduljunk tőle. Látogatta, és visszafogadta. Fogadtatta velünk. Utolsó éves főiskolás voltam. Elmentem otthonról. Abba maradt a főiskola. Volt egy öngyilkossági kísérletem, 22 évesen. Na, ekkor anyám egy kicsit megijedt. Férjhez mentem, lett egy fiam. De kapaszkodó helyett szalmaszálat találtam. 2 szatyorral és a fiammal mindent hátrahagyva menekültem. Nagyobbik húgom 24 évesen sikeresen öngyilkos lett. Egy árvát hagyott. Kisebbik 17 évesen kapaszkodott. Terhes lett, és természetesen ő is mellé választott. Mindezekért természetesen anyám az Istent is vádolta, csak épp magában nem talált hibát soha. A mai napig sem. Már 86 éves, de még mindig ő az az anya, aki mindent megtett a gyerekeiért. Semmi nem úgy volt, ahogy én tudom, szerintem. Mivel elkerültünk otthonról, konszolidálódott a helyzet. Hazajártunk nyaranta, igyekeztem nem kettesben maradni a mostohaapámmal. Már rég nem tőle féltem, magamtól, hogy megölöm. Persze sem a történtekről, sem a börtönéveiről szó sem esett, majd 15 évig.
Akkor a tőle származó öcsém engem kérdezett, hogy nem tudom-e véletlenül miért volt börtönben az ő apja az ő kicsi korában. Én megmondtam neki, mert szerintem joga volt hozzá, hogy megtudja. Ebből óriási botrány lett. És anyám megint engem tett felelősség. Végül mostovám önmagám hajtott végre ítéletet. Benzinnel leöntve fölgyújtotta magát. A temetésnél rettenetesen sírtam. Nem őt, hanem az általa tönkretett életemet sírattam. Időközben másodszor is férjhez mentem, az se sikerült. Bár született egy gyönyörű, okos lány, és ez mindent megér. Most egyedül élek. Már lenyugodtam. Nem pörölök Istennel, a sorssal, hogy így kicseszett velem. Én is depressziós vagyok, de talpon tudtam maradni. De azért fáj. Nagyon fáj. Azt hiszem, a házasságaim is azért sikerültek félre, mert ezek miatt mindig alulértékeltem magam, és magam alatt vágtam.